Na hát sziasztok, most itt éppen visznek le minket a bányához, mert el akarjuk adni a biciklit. Legyen új zsiga. Igen, igen. Lehet, hogy ezt megvesszük, ezt is megjavítatjuk, meg ugye van az enyém. Meg lehet, hogy azt is megjavítatjuk, ami éppen most fullosan le van roncsolva, úgyhogy... Amúgy köszöntünk. Hát nem. Akkor sziasztok, én Dominik vagyok. Sziasztok, én meg Zsolti. Ez így lemaradt. De ugye úgy volt, hogy már itt egy órája várunk arra, hogy ugye a Zsoltinak van egy ugyanilyen ladája. Lada. Egy ugyanilyen lada, és lerobbant. Tehát egyszerűen vagy lerobbant is. Igen, és ott állunk a szervíz előtt, és nem képesek kijönni a szerelők. Úgyhogy ez olyan jó meg van csinálva. Ja, és akkor már voltunk egy csomó ideig, hogy jöjjenek ki, mert mit tudom, senki nem jött ki ugye a műhelyből, és akkor utána... És most ez a csávó el akarja nekünk adni, és visz le a biciklihez. Ja, és akkor... Még jó azt mondta, hogy nincsen lerobbanva, de hát ez közel van hozzá. Mindjárt meghal az egész, de jó, még nem. Hát. Az igen! Legalább ő fizeti a vámot. Úgy tényleg. Na azért piros lámpa, de azt hittem, hogy átment. Most nem. Megkocol minket az a csávó, és szájbarulom. Hát. Fizesse ezt ki a ladát, ami hamarosan a miénk lesz. Ja, új zsiga. Lép a helyre. Akkor majd elvisszük őt, nem? Azaz. Hát de, vissza. Azaz mennyi? Hogy ne? Na, és majd a nem tudom. Ja, majd arra is lesz videó, hogy tuningoljuk a ladát. Csak ahhoz kéne egy kis több pénz. Mondjuk Hát, nekem ja. van a számlámon. Van 1 millió. Az 2. Van Majdnem. 2. Hogyha beraknád ezt a bankba, ami most ott van ugye KP-ba, akkor már lenne. Ja. És ugye az lesz Vagy a majd a 2. sorozat, hogy ilyen az összes melót kipróbáljuk. Mondjuk igazából nekem a bányászás a kedvencem, mert az egy menet az több mint 400 000 forint. Hát, ja, és akkor érted, amúgy mint a valódban is ugye, mindenki azt hiszi, hogy a kukás az ilyen, nem fizet sokat, de mit tudom, dehogy is nem. 7200 forintot fizet. Itt a játékban? Aha. Hát pedig az élővilágban sokkal többet fizettek érte régen. Ez lehet. Komolyan, ezért nagyon sokat fizettek régen a kukás voltál. Ez a csávó, ezért nem félti a ladát még előttünk, se nézd meg, karcodik az alja, meg mit tudom én. Hát ezzel nem lehet úgy menni, hogy ne karcolódjon az alja. Hát de akkor is azért kicsit mehetne lassabban. Én múltkor itt ugrottam ezen a hegyen, ami ott volt. Mondjuk véletlenül volt az, de... De véletlenül hogy lehet olyat ugratni, hogy majdnem de Mert a tempomatot állítottam, és neki mentem. Azt a rohadt élet, láttad? Láttad, hogy ott volt az autó? Láttam. Hát de hallod, az mekkora volt, még repült itt az autó. Amúgy nem tudom, hol van. Gépje. Kocsim. Ott van. Forduljál már le jobbra. Vagy balra, vagy nem tudom. Ja, balra. Itt jó te! Na, álljál már meg! Ez hülye. Szállj már ki. De hogy? Nem tudok, be van zárva. Emberrabló. Bal. Hát mi most... De jó, mondom neki, állj meg, azt megy tovább. Amúgy ez jó fel, hogy elhozott téged. Ez most egy óra lesz még innen ide. Mi a... 25 000 lesz a fuvar, nem fizetek neki egy forintot se. Várjál. Az nem volt benne. Ez hülye hallod. De nem mondta, hogy fizessük ki a fuvart. Ja. Akkor legalább már a kocsiból engedjen már ki. Fogadjunk, elmegy.
Hát de nem, az igazad van, nem hiszem, hogy elmennek kis kecsegek. Józi, hogy tetted itt most komolyan az a biciklet? Nem ide raktam le, ellopták. Én az erdő közepén hagytam, és ha nekem jön, mindjárt leütöm. Ez az, hogy belevágok a kocsiba, hogy beszakad. Na. De hogy kell eladni? Hát gondolom, hogy most mutatja meg. De nem kell ahhoz elmenni innen, hát... Azt fogadjunk, hogy még el fog venni ezerre, mit csinál? Ez hülye bazd meg. Hát eléggé. Tett Most megyek utána Istennel. Tett egy kört, és akkor kész. De ez mit csinál? Hát ez nem igaz. Egyszer gyorsan, vagy egyszer lassan. Nyomja rász. A bicikli nincsen támpomat? Nem hiszem. Mit csinál ez a csávó? Majd beleugrottam a vízbe. Nagyon hülye, hogy vezet. Úgy te. Úgy megelőzöm, hogy itt marad. Itt hagyom a zsigát egy biciklivel. Az mit csinálod? Hát inkább megállok, mert nekem jön. Az ilyen. De tudnak, de Vannak tudnak. jó sofőrök amúgy. Hát, nincsen jogsunk, mondjuk nekem se. De amúgy van, csak... Legalább már személyi igazolványom van. Mondtad, hogy nem adják meg, vagy mi. De én letettem meg minden, azt erre nincs nálam, mert itt van írva. Itt, ott a mobilteló, meg ilyenek. Csak menjél már, meg közben meg elhagy. Úgy én tudom, merre kell menni. Na, gyere. Hova akartál jönni? Nem tudom. Tehát, hogy emberradó. Amúgy tudom, hogy kell kirabolni embert. Hogy? Hát, hogy meg kell kötözni, rá kell fogni a pisztolyt, azt meg odaadja a pénzt. Azért azt gondoltam. Te nem azt hitted, hogy van valamilyen különlegesebb dolog, amit eddig Nem, kell hát csinálni. úgy lehet elcsolgatni, hogy fel kell ajánlani neki jól kereső melót, akkor beül a kocsiba, elviszed egy ilyen sikátorba, azt ott megkötözöd. De mi? Ez hülye. Ugye ráugratok a kocsira. Azt minden téged a csomótartó. Hát. Ha tudod, múltkor, azt ott egy kocsi. Trabant. Hát. Múltkor, amikor tudod, beszéltünk, Aha. a motorháztetőre kattingattam, azt a csomagtartót nyitja ki. Ja, tudom. Úgyhogy most ráugratok. Túl gyorsan megy a labda. Nem úgy is rám, mert utána csak így popáznak. Úgyis az én kocsim lesz, úgyhogy nem mindegy. Mennyiért akarta eladni? 75 000-ért? Nem. Dehogy nem. De Annyit írt, 75 000. biztos. Biztos. Jó, hogy kijön az biztos. Ja, amúgy meg lesz Még arra. 25 ezeret, a futó összezet akart kérni az érte. Hát, legalább megbeszéltem, hogy az Laptop nem eladó. volt amúgy ebben volt egy olyan, hogy kutyát 8 millióért akart eladni. Mi van? Egy pitbullt. Ez hülye. 80 vagy 8 millióért. Na. 100 ért se venném meg. 500 forintért? Még 50 ért. 50 ezerért? Ja. 50 ezért megvenném azért. Mit csinál? Hát ez hülye. Ha mondjuk olyan kutya érted, ami ilyen harcot ad meg ilyenek is. De azért 8 nem van. millióért senki nem ad annyit. Hát azért ja. Tehát most egy autó nem kerül annyiba. Hát, de azért van. Jó, hát van, de mondom, már egy normális autó nem kerül annyiba. Mi egy Lada az 400 000 forint. Mit Ja, csinál? hát mint az igaz ötbe is körülbelül annyiba kerül, amúgy egy ilyen régi Lada. Hát jó, de miért van új? Hát nem úgy, hanem ilyen régebbi fajta, tehát nem ez a Jó, de ilyen... hova száguldozik, és a vámot nem fogom kifizetni. Átugratok rajta. Te látod, hova lett? Jöjj. Ott van. Elég Fél. könnyen észre lehet venni Na, egy ügyes vezetésével. Megmutatom, hogyan kell átmenni a vámon. Csak menjen el ezen. Hoppá! Most mi történik? Lefagyok. Nem jöttek el a rendőr? Nem. A zenét hallgat. Jaj. Amúgy itt ez itt bányászott ez a csávó, mert a zsákok vannak nála. Jaj, mit Hova mész te? Jaj, a zene. Ez egy nincsen rádió? Nincs. GTA-ben van? Miért a San Andreasban és a simában a biciklin van rádió? A rolleren ne bicikli rádió. Itt egy diszkó. Ó, egyszer be kéne meg diszkólni. Minek? Hova megy ez? Hát tényleg ráugratok. Ez a jó kis biciklimmel.
És ez volt 13 000 forint. Azt a kurva, Ez a szar. ezt hogy? Hát de miért Nem kerül tudom. annyiba egy ilyen nagy szar? Hát nem tudom. Easy, kemping bicikli amúgy. Ami kemping, az jó bicikli. Még ezt lehetett hajtani. Jézusom, mit csinál? Na, itt is vagyunk, közben itt a csávó itt még mindig próbál vezetni, csak nem tud. Hát ez jó. Úgy megelőzzek, ha ott beszart. Na, amúgy a csatornánkon várható lesz ugye a GTA 5 online videók. Minden ilyen Meg a fasáros. CMT a sorozat, ugye amit mondtunk. Meg Call of Duty Ghost-ot akarok, nagyon, nagyon szeretem. Imádom. Meg, na, ugye, nem tudom, mit akartam mondani. Az igen! Itt A múltkor szókanyarodok. elcsapott egy kocsi. Hát amúgy ez nagyon, nagyon durván vezetnek, amúgy láttam ilyen videót, ezt nagyon Elé vágok, figyeld. Fogadj, nekem jön. Ne, Zsolti, inkább ne baszogass fel tényleg, mert nézd Már mindjárt kigyulladt, de mit csinál? szerencsétlen alapból nem tud Ez vezetni. milyen jól néz ki ez a kocsi. Azt a Inkább rohadt. ezt Ilyen volt a Domi Toratonak, nem? Ilyen volt az izében, halál síromban az a... Ja, nem, az a izében volt fú, elfejtettem a nevét. Hova megy ez a csávó? Hát én ezt nem hiszem el. Bejön, ezek itt amúgy ilyen gumik? Ami egy kicsit ez egy gyanús itt hely ez. nem, itt le lehet adni a biciklit. Na, ebben szar vagy bemegyek, ne akarom adni, nem. Elfogadás, elutasítás. Állj bele a körbe. Okés. És... Na állj már bele a körbe. Mi az Istennek? De állj már bele a körbe. Beállok! Mi? Mennyiért? Csak annyiért? Hát én 13 000-ért vettem. Ott lesz Től a- jó van mindegy, na. Sikeresen behúz. Bezúztad a járművet? Hát köszönöm, bezúztam. Bezúztad a Beülök járművet. ebbe a Ez szarkocsiba. hülye. Nyissad A ki zsigát kéne leadni, bezúzatni. és hogy hozzuk el ide? Akkor bezúzatjuk ezt rögtön, így tudod? Csináljad? Mi? Per elfogadás. Na, akkor most. Alfogad. Osztod bent Jó, egy ilyen ez egy... Na, Zsolt mondja, na? ezt neki megy, ezt elmegy a kocsi. Eltolja. Most elmész, meghalsz. Ez egy... De akkor most miért nem Mindjárt itt bezúzatom rögtön ezt a szar. Ha annyit szenvedtünk fel, akkor ne. De most mi van? Nincs is nálam annyi pénz, hát én meghűlök ettől a Miért, csávótól. mennyiben? Nem, én nálam csak... Nem. 126 000 van. Miről Ja, beszélsz? Igen, jó, de az mennyire akarja eladni ez a... 70 valamennyiért. Na. Akkor szerinted nem fog Na, bekelni? elfogad. Ja. Elfogad már! Fogod az elfogadat? Elfogad. Ja. Ja, hogy adásvételivel az jó. Eh, Mi is úgy vettük az autót, ez az. Király. Vad. Adásvételi. Az adásvételivel jó. Mert akkor én nem tudom. Na, 5 másodpercben elfogad. Akkor tűnj a kocsimból. Mennyiért? 100 000-ért. Hát az előbb még csak 70 volt, te Jó, köcsög. szarom lenne. Azt itt Paraszt. hagyjuk a csávót. Jó, de s anyádat. Faszom. Mi van? Nincs is nálunk kulcs. Ja, nem is a sofőrülésnél ülök. Ez így már más azért. Most ha... Utogatsz nekem te? Cyborg mi? Na jó, ebbe senki többet be nem ül ebbe a kocsiba. Na most akkor zúzassuk be. Majdnem elfogadtam. Na jó, hát akkor sziasztok, ez a rész most ennyi lett volna. De csináltassuk már meg a zsigát. Ja igen, tényleg azt még megcsináltuk gyorsan. Azt csak meg kell csinálni, ezt még látnotok kell, milyen szalmasz. Hát, amúgy meg. Ami be kéne jelölni, vagy ja, itt nem lehet jelölni, mint a GTA-ban, nem, itt tudnod kell, hogy Nem. jól vanni. Ja, jó. Anyás, tűnjetek már előlem. Fú, te mennyien vannak itt? Semminek nem mentem neki, úgyhogy... De ezek nem tudnak vezetni. Én se. Hát jó van, de akkor is. Mondjuk ennek a ladának már mindegy.
Nagyon. A szétzúszta itt valaki. Féltek, mutatok nektek egy jó kis driftelést. Ilyen kördrift. Itt mi is jöttünk a GTA-ba, azt eldurranta egy kerekem. Amúgy meg fordítsd már meg azt a kamera nézetet, mert Ki? te. Ja. Mert nem tudom, hogy jönnek-e meg ott. A másik irányba, másik. Van. Jó. Ez olyan értelme. Jó, na, így már jó. Na, nézzétek meg, milyen jó körbe drifteltem itt egy izét. Azt a közepén mondani még egy... Hát már az az első kerék. Hát ja. Egy körbe. Ilyen indexelt is egy ilyen jó kivágódáshoz. Ja, nem a izéhez jövünk mi. 5 kilométeres sor lesz. Már mi ott állunk amúgy fél órája, de mindegy. De hogy miért onnan mész? Mi honnan menjünk? Na mindegy, hagyj. Az igen! Anyád! Zsolti. Azt Nekem jelenti, hogy jött nem volna. robbant le. Nagyon nagy szerencséd, hogy nem halt meg. Ó, tényleg, már vigyázzik erre. Hát, ja. Na jó, Kicsit, hát eddig még nem szóltál. kicsit belerobbantál a izébe. A falba. Az egy tábla volt. Hát jó, akkor tábla, nem mindegy. Nem. Neked nem, nekem igen. Az az üsde. Na hát Az a igen, loda, a jó édes ott rohadás sem villog, beléd. ott villog a másik jó kis ladánk. Driftelj. Hát tényleg amúgy ott van. Az még mindig amilyen kép. Igen, egyik nem szarabb, vitt mint a másik. el. Senki nem vitt el. De zárva van azért. Hát amúgy se tudnánk elvinni, hogy le van állva. Ezt majd egy következő részben megjavítatjuk. Hát jó, hogyha egyszer még kijönnének a szerelők, azóta nem jöttek el. Igen. Most már legalább 2 ladám van és egy biciklim se. Ez már olyan... Ez már király, úgy fasza. De most egy driftelj be tudod, így vud. Figyeljétek, így várjatok. De másik irányba. Minek? Akkor És neki ott megyünk nem az a- oszlopnak. De Akkor neki megyünk az oszlopnak. és így nem. Nem, ne csak idáig. És akkor tovább fogsz bemenni a idő. Nem, itt már... Itt... Anyád, nekem jött. Nekem jött. Ő gurva jött, lehet hallani a zenét, tehát ez nagyon király így. Amúgy azt szerintem a mi kocsinkba szól. Mi? A zene. Az abban a rohadékéba szól, abban a kékben, nem? Nem. Ó, de szép az eleje, nagyon jó. Igen, ilyen látszanak benne ilyen szarok. Látszik a füst, ahonnan jön. Jó, Jó, van, hát addig itt leállítjuk a felvételt, amint bejutunk, már az körülbelül megint egy fél óra. Ja. Ja, addig is sziasztok. Sziasztok. Na hát sziasztok, itt vagyunk most, hát itt vagyunk a sor elején, és már megint elrontottuk, mert most 6442 forinton van. De Ezt halljátok, itt volt egy csávó a ladájával, és a Zsolti csak egy kicsit megkoccolta, és azt mondja, hogy egyből, hogy fizesse ki a 200 000 forintot fizessek neki, mert betört a lámpája. Be se tört. Nézzek, Hát, amúgy meg. ott van a rohadt kék lada, sem baja nem történt a hátuljának, ez semmi. Semmi. Itt mi is bent ilyen az a pénzautomata, vagy mi annak a De neve? szállj már be, Zsolti! De most 6000 forintos semmit nem bírok kifizetni. És a bankból nem lehet? De lehetne. Ja, ott van kint az ézi, gyorsan kimegyünk ezt. Azt a megint az egymásba fogadni a két autó, nagyon jó lesz. Nem, mi most előbb azért, mert kiléptünk, azért buggolt egymásba. Ja. Kiveszünk vagy egy fél millió forintot. Ennyi. Nagyban van a világ itt nekünk. Hát igen, már egy felcsapunk meg életbe. Ennyi. Várj, mennyit vegyünk ki? Az mennyi? Ez mennyi? Hát ez Ne szarom, annyi már elég lesz. most Vagy nem. éppen... Az Hát ez 500 000? 500 000 Annyiból csak meg lesz. Hát csak, mert különben szájba rugom őket. Hát, ja. Ha nem. Megjavult a lada magától, nézzed már. Nem. Persze. Ma nem fekete füst. Hát amúgy igen, tehát így már. Hogy lehet hogy valaki admin? Tehát azt nem értem, hogy lehet. Fingom nincs sehol. Amúgy Zsózi nem kéne beleállapodni a videóba, de ja. Jó, de várj, már ír van, tudod sem. Ki a lófasz? Aha. A kékladás. Ja, Hallott 100 000 békén hagylak. Ok. Kösz. Nem. A közem. Ez már valami. Hát. Na, tűnj már innen, mert neki megyek a De ladának. mennyit mondod, hogy mennyit? 100 000? Ez Ladás hülye? ki... Ja nem. Ladás kérem.
Jöjjön. Hallod? Szólnak. Adás kérem. Adás kérem. Adás. Adásvétel. Adás kérem. És fizes ki a kárt, ami okozta a lámpát, nem ingyen javítják. Ti, de nem is 100 000. Ti. Köbö 1000. Köbö. 10 millió. Azt hittem nekünk kérem, hogy milyen 10 millió. 10 millió. Ja, ezt megjavítatják izéből, 100 000 forintból. Ja. Csak egy lámpacserélem. De akkor egy És rohadék 100 van. 000 forintért? Hát biztos, hogy nem. Hallod? Amúgy meg ez hazudik. Hát ja, ez biztos. Mert beállt a sorba és azt mondta, hogy én törtem be a lámpáját. Ja. Úgyhogy nem is én törtem be. Betoltak. Mit toltad Mi? be? Nem, Se Én voltál? az automatán voltam. Hát amúgy meg esküszöm, mindjárt be kéne, hogy adni az embereknek itt a Várjál, videót. mi annak a neve? Rohadék. James, Zessen a... nézed már annak mi a neve? James Ronald. James Ronald. Report. Mi az ID annak? 28. Nem. Csak hogy nehogy amúgy te kanjál. Ne kapjál emiatt tizét reportot. Nem. Vagy izé, te. Amúgy kintetek a kaput, de ne zavarjan. Aha, tényleg. De Hogy ott áll az a rohadék. Takarodjál már! Dudálj rá. Tudálok, csak nem hallatsz ki, ez a szar. Na, tűnj előlem. Jó van, nekem meg leszakadt miattad a csomagtartom. Leszarom, ide beállok. Ez hülye. Beáll az ébe. De az eladás az nagyon köcsög, hát az hihetetlen. Kocsi is jól Mi? 230 000? tudod. Ez nem lehet. Na. Olcsóbb. Nem lett olcsóbb. De nézzék köcsög, nem lett olcsóbb. Nem, akkor van. Kurva, hát Oké. oké, bazd. Fixár. Fix. 160. Fikás árért. Mennyit mondott az a csicska? 100. Nem 230 000? De Mi? hogy is nem. 200 dollár. Várjál. Mennyi az a 30 000? Ennyi, nem? Szarom. Basz. Alig maradt pénzem. Kurva élet. Hát a bankban azért még van neked. Tehát, ja. De figyelj, nézd a jól át, van új Ezt zsigár. már nem is javítatja, hallod? Elment innen. Ez mit csinál? Leütöm. Tehát ez azért jó fajta a GTA. Hát, Hát bassz meg. de mi most... Most neked kell megjavítanod, vagy mi? Nem, de most komolyan hova lett? Hát egyszerűen nincs a műhelybe. És tényleg. Hát de... Most ez mit csinál? Kidobta őket. Jézus, hát Most ha nem fogja megjavítatni, hallod, én leütöm. hát de nagyon rossz ez a CNT-on, tényleg rájöttem, nagyon durva. Tehát egyszerűen ennyire bazd meg, hogy egy normális izét nem tudnak csinálni. De most mi történt? Mit Ezt szeretnék? átutaltam neki. De nem, ott dekkol. Ott rohadjon meg. De ez nem az? Ahogy is nem, ez az? De nem. De? Vidd már onnan, nem látok semmit. Hát de ő nem az. Hát csak nem lehet látni képet. Így föl. De most... Mint a Gergő, íz. De jó van. Azt a kurva rohadt Mustang az úgy. De most én voltam itt előbb. Hát amúgy ja. Sikor a Ez az a forró drót, erre szól. Na? Igen. Érre rohadjon meg az Isten. Jaj, már most kifizettünk neki egy rakás pénzt. Várjál? Kinek fizettem én? Annak a izének. Mi volt a neve? Valami Jason vagy mi nem? Ő nem az, aki követett a pénzt ugye a lámpáért. Nem, akkor várj, ki volt az? Nem tudom! Na. Lépett! Szolgálatba. Ja, azt hittem csak az onnan... Jason Stuart. Stuart. Így is tudod. Így is tudod.
Jézusom, Stuart. Ja, Stuart! Tényleg. Stuart. De most ha kilépett, én Elvágom a nyakát. Persze, annak rögtön javítatja. Elvágom a GG-t, mert neki BMW van azért, vagy Mustang, vagy mi a lófasz. De, Az Mustang. de jó ez az emberke, holott kifizettem neki egy rakás pénzt, azt erre elmegy. Ja, Istenem. Na hát ez rohadt jó, hallod. Itt van a csöves. James Bond. Ez nem lehet Izé. igaz. Na, milyen? Jó lett a ladád, öcsém? Jó szar. De beülök, hallod. Tényleg meg semmit nem csinálnak, de ja. Hát. Mindjárt leorítok itt valakit. Hát összehallod erre, meg ide jön. Félti a ladáját. Ráugrik a tetejére, ez az enyém. James Ha ott Bond. egy szerelő van az egész Aj. izébe. Biztos elég annyi. Az a De- kutya az meg ott dekkol. Egész nap. De nem áll, hallod most. De most komolyan kifizettem neki 230 000 forintot, és erre nem izél, mert Nem írok tudom. ennek a csávónak. Amúgy biztos, hogy csak először, hogy azért megcsinálsz, utána jössz. De ez nem az. Menj Haver, már. akkor legalább 50 000 fizes. Hát ez hülye, lőlem. Írd meg, videó van kus. Várjál. De ez most a lámpáért baszogat téged. De most de már, hát ez rohadt jó. Hagyjál már békén engem! Ez a kedvessége, adjál már. Hát de itt izél. Tűnjél már, nem. 50, na legalább 50 000 fizes, nem. Itt nem. Hagyjál már, meg beütök egyet. Jó, fizetek neki 1 forintot. Jó, várj, figyelj. Ne foglalkozz vele, az kész. Figyelj, átadok neki 1 forintot. Na. Mi a... Anyás? Túl messze van tőle. Mi a... Ja, jó, ma azt hittem több mint 1 millió forintot levont. Miért mennyit pont le tőled? 1 forintot. Én is megértem, hogy mennyit pont le tőled, Hát. az meg. De most nekem itt dekkolok a Ládánál. itt a ládával. Ott Jó, írni. nem érdekel. Csinálj, amit akarsz. Mindjárt beülök tényleg a ladájába. De hallod, most komolyan elment ez a csávó is. Még azt mondja, jó, nem érdekelsz. Mit akarsz? De ez a csávó, ez folyatékos, Most bazd meg. beütök egyet neki. Írd meg neki, hogy én majd neked videózunk, hagyjál békén faszkalap. Ennyi vagy, bazd meg. Rohagy meg. Úgy beküldök neki most egyet. Dotkos. Várjál. Ja. Így a homlokra. Na Még még. felmétel, nem is emlékszem rá. Aha. Ja, jó. Átugrok rajta egyet. Fejemben még. Várj, figyelj, Na, bemutatok hát, neki. ez- Figyelj, és figyelj. Na csőcsém. Csácsa. Hogy ne foglalkozzál De vele, mit mennyi jössz esed ide lesz. durra egy izé? Hát ez nem igaz, ez lefáraszt ez a csávó. De hallod, most bejöttünk a ladába. Hagyjuk már, azért kell neki ez az 50 000-es, mert nem tudja kifizetni még az autónak a javítását. Dik, azt még ütött rá De egyet. már megjavította, már ott Hagyjuk, áll. de mi szájborúgom ezt a csávó. Dik, azt még Anyád. megütött, ha megöl, akkor bezárják börtönbe, köcsögöt. Dik, ja, de köcsög. Gyere ide, faszom, azt már fosít. Na, nem mer ide jönni, nem mer. Meg is faszkap. Hát, de olyat beütök neki. Ülj be a Nagyon olyat lodába. beütök a kocsiba. Ülj hallod. be a lodába. De ne is meg a kocsit, mert akkor csak téged fognak izélni. Ja.
faszka, mész, hogy elmegy. Jaj! Menekülünk, külön, menekülsz? Azt erre elmegy, ez nem igaz. De most minket meg nem szereltetnek meg, amúgy meg. Nem, téged nem fognak, tehát ez... De most átutaltam neki egy csomó pénzt, és nem fog engem megjavítatni? Hát mindjárt beverek egyet neki. De miért verem be mindig ide kezemet ebbe a szarba? Nem tudjam. Nem hiszem el. És ráadásul most be se tudok ülni. Most bezártad a kocsit, tudod? De nem ül be. Tudom, hát azt látom. De amúgy arra a köcsög csáóra kéne már tényleg ráírni, hogy a édes. De elment. Tudom. Ahogy az előbb ott volt, ott ment. Látod, most ott van? Az nem az. De. Elütöm. De ott van. Az nem az egy nyomorék. Hát ide állok, nézd meg. Mi? De beállok. Kutyát is, de. De hogy is nem. Szegény kutya. Szegény minden. Várj már, most hová állok? Ide vagy ide? Inkább ide állok így. Ilyen gól. Ez mi? 2-es gól. Nem inkább 1-es? Nem, ez 2-es. Na jó, már amúgy 2-es nem tudom, hogy van. De van 2-es, itt az előbb is olyan volt itt. Hát jó van, de... Haj. Én megmondom neki, hogy én átutaltam neki a pénzt, és nem kezdett el javítani, úgyhogy nem érdekel tovább. És nem fogok még egyszer annyit átutalni neki. Nem. Hát de amúgy jó, de jelentsed már egy izének, egy adminnek, meg valakinek tényleg, hogy azért ez bazd meg, hogy nem fizet Meg neki. jó. Várjál, azt kerest, hogy Levis. Levis. Ott van Levis. Nem, nincsen. Várjál, valami 7-es van. 5-ös. Kétszáz 30-at fizettél neki. Nem, 50-et fizettem. 30-at. Nem érdekel. 250 ezret. És hát annak írtam. De hülye te ez a csávó, te jó Isten. De lúzerek vannak itt. De azok ne... De most nincs itt valami nagyobb szint. Ott van egy olyan, hogy dom. Perez. Na akkor írjunk a Perezet. De Perez. annak nem néztem meg az izét. Bevet. Vagy valami nagyobb szintűt kell a Levis. Levis. Még mindig nincs fenn. Nincs. Bassz meg. Na. De nem jó. Hosszú lesz már a videó amúgy, nem 30 perces, ez 40 perces. Ja. Csá, mi van? MB tőle. Tudom, mi van, az jó Na zene. most ez nem igaz, már hallod. Nem fog még egyszer itt fizetni, hát de ide se jövök többet. Na most ez... Mennyi volt? 158 az... Mi? Mi 158? Mindegy. De Zsolti, ne írjam össze-vissza mindent. De az idéje. Ja. Az, hogy úgy tudok neki írni. Mindjárt ír. Na most még egyszer? Na most még egyszer. Na most ezt még egyszer? Na most még egyszer. Vele intézed el, de olyan volt te. Ez hülye ez az admin. Ez hülyébb, mint a szerelő. De jó, nem. De most nem. De figyelj, legalább itt van a videóban bizonyíték, hogy Na várjál. egyszerűen annyira köcsög, hogy nem tudnak visszajönni. Ne ver, de az előbb leírt itt a fasz, hát. De nem neki. De. Hát az adminnak írtad, nem? Nem. Fú, akkor kinek? Mindegy, várjál. Ja, neki írtál, jó van.
Tettek tűnjé innen már. Na, az a szerelő. Hát de most mit csináljunk, ha már egyszer kifizettem neki? Hát olyan. Ez hülye van meg. Már egyszer kifizettem, faszkalap. Igen. Mi van? Már kifizettem. Úgyse fogok kimenni, nem érdekel. Hát ja. Ki engedte be még azt mondja? Jézus, tap. Várj, írom neki azt, hogy társ. Tess. És nem fogok kimenni, hát már kifizettem. Szóval egy kollégát, igen, bazd meg, nem a vizé. Nem a lófasz. Kifizette? Igen, bazd meg, kifizette, igen. De elmegy. Ő olyan viszonylag. És tényleg itt van a videó bizonyítéknak. Hát amúgy, ja. Na végre! Nem is nekem mondta. Hát ez nem igaz, hallod? De neked mondta. Erre meg bejön ez a nyomorék itt? Na, leszarom. Már nem fogok fizetni még egyszer, mert akkor kinyírok itt valakit. Na, már szerelek is. Azt de jó, hallod, Végre! El lehet odáig jutni. Hát igen, fél óra után. Most már nem is érzem az adni. Hogy fogja azt az ajtót? Itt melyik mögötte. Durva egy nyakas most. Jó, tudsz most neked. Az ajtót mi a lófasz megszedte le? Hülye. Sem baj nem volt az autónak. Vagy be volt törve, vagy... Nem tudom, mert az a nyomorék adta el, tudod? Ja, tényleg. A másik meg ott áll kint. Ja, az akinek betörtük a lámpát, szerintem ez még mindig ott áll kint, ezt minket vár. De amúgy lehet. Ugye megnézem. Le, jó szájba kell rúgni látszik. Az ott, nem, az nem az. Itt át volna, kimentem volna, hogy belerúgtam volna, hogy összakad a kocsi. A lényeg motort azt hogy csinálják meg, ja? Ugyanúgy, Hogy hozza az ajtót? Tudod így felrakja egy fejem meg, és akkor hogy hozza. Hát, így, igen. Nyokába felrakja. Ja, Itt kell veled egy csávó, mert nem tudom mi történik. az körülbelül egy olyan órás videó lesz. Ja. Hogy meglepte a kocsit. Most meg vissza. Mit csinál ez? Ne áldogáljon már fel a kocsimra. Lecsöplek Anti. Az Anti. Tony. De? Tuningolt Peugeot. Ilyet ír. Peugeot. Tudom. Peugeot. Mi amúgy az milyen tuningót lehet már hallani. Ami előbb itt szereltek le például. Az a narancsárga, ugye olyanokat látok mindig. Amúgy ez egyfolytában ez a csávó szerelte a kocsimat. Mindig ő volt? És ő jó fej? Hát hogy az ilyen már elhitte, hogy kifizettük, és amit tényleg beszéltük. Mert gyorsan megnézem, hogy Elégedett? Nem. hát nem. Kell más. Színezés. Hol a csomagtartó? Na hát, ja. Na, nem vagyok elégedett. Azt mondja, elégedett? Nem. Milyen az alváz, meg akarom nézni. Jó, így mind a kettő. Mindegyik lámpon. Hát, ez Nem. De ez akkor jó van. Ablakok nincsenek betörve. Kerék. Tudod, rakhatna bele kicsit jobb motort. A lassú. turbót amúgy, egy turbót. Indok, bug. Buk. Szerelő. Mi? Szerelőláda. Az idem loda mondom, szerelőláda. Mi van? Na hát akkor ez ilyen dolgozásuk az már csak a következő részben lesz, mert Hát jó. Azért és hát az szar. már csak Jó, később. csak most már nézzük már meg, hogy megcsináljuk a zsikunkat. Hozott egy ilyen szart. Ja, De a csomagtartó még mindig nincs meg. És ide jön ez a izé. Nagy Attila. Most, uram, így izé. Szerelés közben ír. Igen. Hát de ne izéljél már, mert bevágok egyet. A kocsimat csinálja, te faszkalap, na izé, Hát. bazd meg. A motoron mennyi idő alatt nincsen csomagtartó. Nem is tudja.
Szerintem nem. Nem úgy néz ki, mintha itt érdekelne, hogy mi van rajta, meg Van mi benne nincs. bukócsi, vagy ez mi? Nem tudom, szar. És kb. Mennyibe kerül? Nincs. De nem veszi fel, de nem fogja fel, érted, hogy nincs rajta csomagtartó. Totál kár. Hát az biztos, mert... BMW-t hogy írta egy V-vel, bazd meg, BMW. De mit csinál? Nézd, figyelj, nézd, BMW. Hol nem látom. Ott, Ja. BMW. Egy V-vel, ez hülye, bazd meg. Na hát én addig innen el nem megyek, még nincsen izém. Csomagtartóm. Itt fogok állni. Jó, majd faszom, ez a csávó, bazd meg. Hát, Még itt ahogy- körülsz hallod, ez hülye. De most miért megy el munka közben? Menjél már. Merobbant a motoron, és akkor mi van? Figyelj, majd meg bevágok egyet neked. Kapsz egy nyilasztoztos. Nincs csomagtartó. Nincs csomagtartó. Ez hülye. De ez felfogja, hogy mit mondok neki? Nem hiszem amúgy, de hát lehet egy ilyen izé nem. És hogy tudják elhozni? Sehogy! Így van meg annak a szarnak, annak a Várj már! patliknak, baznak, hogy húzzon az anyjára. Ember. Már nem hiszem el. Ember. Ezt leütöm. Ember. Ember a kocsin, baznak. Hallod, nincs kész a kocsim, érted? Érted? Mert bevágok egyet. De hogy lehet valaki ennyire nagy balfasz, hogy komolyan nem érti meg? Nem tudom, de ha most Na, nem a kocsimhoz... na. Ez hülye. És megy a izéhez, bassz meg. Tedd be a kocsim. Közben szól az nem Hát ez nem is ide figyel, ez a csöves Hát csávó. amúgy nem, de ez bazd meg. Tök mindegy, leszorom, nem lesz izénk, na. De nem áll. De most mit csinálják itt olyan csóró, hogy nem képes ide jönni, mindjárt elütöm. Jó, majd a következő videóban kell csinálni. Na hát majd akkor a következő videó elején felrakjuk. Vagyis hát felrakjuk a csomagtartót. Hát nem a videóban, hanem szerintem előtte fel kell rakni. Csak akkor nem vonatkozzanak érted azt. Nem Hát lehet. jó, akkor... Tehát ez a videó szerintem az arra van, hogy megmutatjuk, hogy mekkora nagy rakástal van a CM, tehát az emberek, tehát hogy ez semmit Hát igen, nem milyen érnek rajta. lúzerek vannak benne. Nézd meg, még az első ízét se rakta fel. Jakállítom. Komolyan nem rakta fel? Nem, Hát hát nincs mindjárt ott. neki megyek. A hátján ott van, de az elején nincs ott, nézd meg. Nézd meg. Most ütömmel hallod. Rally. Hoppá! Jó, hogy Most megállt. ír, most ír. Hogy megállt. Mi van, beszartál, öcsém? Kifelé ez nem... Ez nem Drift driftfája. pálya. Kifejeztem. Nem teljes. Ted be. Kocsimat, bazd meg. Kocsimat. Baszkala. Mi odaírtam volna, hogy bazd meg. Hát de azért lesittelnek, mert ezek csórók. Minden neki megyek ennek itt. Nekem Azért elakadás esítenek, mert annyit mondasz, hogy bazd meg. van. Igen. Azt a kurva élet. De nem fejezte be a kocsimat a csóró csöves csicska. De és nem ír vissza, nem mer vissza, papa. Hát, igen, neki megy. Figyelj, hogy neki megyek. Ah, De hogy ezt jó van, jelenteni na. kéne, ezt jelenteni Kimegyek, kell. takarodjál előlem. Ki akarok menni, és komolyan becsukja? Hát de ne is menjél ki, mert móra nincsen a kocsi, semmi nincsen rajta. Faszom. Engedjen már ki valaki! Mi? Fulka, dogs... Ah, mindegy. Hát de ez nem igaz, hogy ment... Oh, Ez a szerelőhöz se jövök többet. hát az Minden biztos. neki megyek itt Jó, valamelyik. de kurva anyukat most már tényleg, mert bocsánat azért miatt a szép kifejezésekért, de ez tényleg így van, tehát azért De ez... olyan ledudálok. Olyan profisan néz ki ez a kocsi, hallod, nincs rajta semmi. Hát a ja, amúgy, de Csoda, hogy tényleg. így motort belerakta. Úgy nem néz ki így szarul, fia, most ilyen roncsderb is, mit tudom én, de... Hát meg olyan roncsos. Ja, most nincs motorász, de... Engedjem már ki, hát. Hát te szülye, basz meg. Ki enged? Valaki? Basz meg. Miért? Azt írom, hogy ba meg. Az nem csúnya. Na végre jön! A cső soha többet nem lát.
De hogy is nem, hogy a másikat még meg kell javítatni. Nikó. Milyen másik? Ja tényleg. Na hát akkor az a videó ennyi lett volna, majd csináljuk akkor a sorozatot. Úgyhogy sziasztok! Sziasztok!